feltétlenül csak a Pilátesről szeretnék beszélni nektek, hanem arról, hogy fontosak vagytok. És biztosan hallottátok már a mondást, hogy fontos vagy. És hogy ez miért is lényeges szerintem, mert úgy, ahogy vagy, fontos vagy. És fontos az, hogy először magatokra tegyétek fel az oxigénmaszkot, mielőtt másokon próbáltok segíteni. Ez pedig azért fontos szerintem, mert hogyha te jól vagy, akkor tudsz segíteni igazán másoknak, és hogyha meg nem vagy jól, akkor a legnagyobb jó indulattal sem tudod azt adni, ami igazán benned van. Fontos, hogy először magaddal törődj, és ez szerintem egyfajta kötelesség, és nem választás kérdése, mert hogyha magadat jó állapotban tudod tartani, akkor több figyelmed van a családodra, több figyelmed van mindegy a kollégáidra, a hobbidra, a baráti kapcsolataidra, arra, amire te szeretnéd, hogy fordítsd a figyelmedet. Viszont, hogyha nincs, akkor meg rázúdítjuk arra az emberre, aki épp az utolsó cseppet tölti a poharunkban mindazt, amit hozunk magunkkal, és kiesünk a jelenből. Szóval ezért bátorítalak titeket arra, hogy törődjetek magatokkal, és az öngondoskodást azt úgy éljétek meg, hogy ez valami olyan dolog, amivel akár példát is tudtok mutatni a gyerekeknek, a körülöttetek lévőknek, mindenkinek. Én Jancsó Veronika vagyok, és engedjétek meg, hogy bemutatkozzam. Én, ahogy már hallottátok az előbb, én Piláteszt oktatok, mert hiszem, hogy mozgással mindig tudunk tenni magunkért, azért, hogy jobb állapotba kerüljünk. Természetgyógyászként kranioszakrális terápiát csinálok, ami egy amerikai orvos által kifejlesztett módszer, kránium a koponyát jelenti, szakrum a kerescsontot, és innentől idáig tart a rendszer, kézzel dolgozunk, és mindenféle fizikális és emocionális blokkot lehet oldani. Ezzel ugye máshogyan tudok segíteni az embereknek. És a harmadik része annak, amit csinálok, az pedig az, hogy tesztalapú táplálkozás kiegészítéssel foglalkozom, mert azt találtam az évek során, hogy egyszerűen megváltozott a táplálkozásunk, és nincs benne mindaz a tápanyag, mindaz a vitamin, ásványanyag az étrendünkben, amire szükségünk van. És ma már egy másik kérdés az, hogy ez felszívódik-e. Én amúgy közgazdászként végeztem, és külkereskedőként dolgoztam, amit én nagyon szerettem, de nekem ez teljesen mást ad az, hogy személyesen foglalkozom emberekkel nap mint nap, és látom őket, ahogy változnak, és elérik az ő céljaikat. És arról szeretnék ma nektek beszélni, ugye nagyon-nagyon sok mindent ki lehetne emelni az öngondoskodással kapcsolatban, meg azzal kapcsolatban is, hogy miért vagy fontos. Azért, mert vagy, tehát ez nem kell egyébként semmilyen különleges indok, de vannak eszközök, amiket viszont használhatunk ezen az úton. És arra szeretnék titeket bátorítani, hogy fedezzétek fel, hogy mi a ti szuperképességetek, mi az, amit ti szerettek csinálni, mi az, amiben ti jók vagytok. Képzeljétek el, egyszer, amikor New Yorkban jártam, volt szerencsém személyesen hallgatni Michelle Obama egyik beszédét, ahol arról beszélt, hogy milyen nagyszerű, hogy különbözőek vagyunk. Mert hogy mindannyian, akik itt vagytok, csodálatosak vagytok, úgy, ahogy vagytok. És van a tulajdonságoknak, a személyiségeteknek egy olyan kombinációja, ami senki másban nincs meg. Van egy olyan különleges dolog, amit csak ti tudtok adni a világnak, amit senki más nem tud. És biztos vagyok benne, hogy erre valakinek szüksége van. Nem tudom, hogy ebből a nézőpontból ránéztetek már erre a dologra, vagy sem. Szóval nem csak azért kell célokat találni, mert erről fogok mindjárt beszélni, hogy legyen valamit hajszolni. Mert nem az a cél, hogy hajszolj valamit, hanem hogy jól érezd magad a bőrödben, és megtaláld, hogy te mitől érzel magad jól a bőrödben, és ezzel én azt gondolom, hogy egy jó világot teremthetünk. Szóval visszatérve Michelle Obama beszédére, nekem nagyon különleges volt, mert szívemből szólt, mert ebben hiszek én is, hogy szükség van arra, hogy sokfélék legyünk. Mert van, aki mérnöknek jó, van, aki orvosnak jó, van, aki természetgyógyásznak jó, van, aki meg, mit tudom én, takarítani szeret, vagy autóversenyzőnek
jó, mert arra van egy különleges tehetsége, azt csinálta egész életében, és azt szereti, és ezzel sok ember tud motiválni. Azon az előadáson beszélt még egy olasz srác, aki szintén New Yorkban nőtt fel az olasz negyedben, és képzeljétek el, arról beszél, hogy amíg ő nem ment egyetemre, ő nem tudta, hogy nem mindenki eszik lazanyát vasárnap ebédre. Mert hogy náluk mindig az volt, ha ő átment a barátaihoz, akkor ott is mindig lazanya volt ebédre, a rokonaiknál is mindig lazanya volt ebédre, de még a szüleik barátainál is. És amikor elkerült kollégiumba, ott találkozott először azzal, hogy nem mindenki ezt teszi. Egyszerűen addig át sem gondolta, hogy lehet máshogy, mert nem találkozott másféle emberekkel, akik máshogy csinálták volna. És nagy hatása volt rám, még egy jemeni lány, aki ott beszélt, mert ő volt az első, aki az országából diplomát szerzett, és ez szerintem egy csodálatos dolog, hogy volt erre bátorsága, mert ott az ő országában az a szokás, hogy 18 évesen férjhez mész, gyerekeket szülsz, és a családnak érsz. És ez a választása valakinek, én azt gondolom, hogy az teljesen rendben van, de hogy azért, mert ez a társadalmi elvárás, és mindenkinek ezt kell csinálni, és nem tanulhat, az már nem biztos, hogy annyira. Na mindegy, szóval gondolhatjátok, hogy nem kevés viszontagságon ment keresztül azért, hogy ő elmenjen egy másik országba, mert a sajátjában nyilván ez lehetetlen volt, hogy ő tanuljon, és ott diplomát szerezzen. De volt bátorsága az álmai után menni, és megcsinálta, és diplomát szerzett, és közben rendezte a családjával a kapcsolatát, és szerintem ez egy elég csodálatos dolog volt. Szóval, amit én akarok nektek mondani, hogy találjátok meg a ti céljaitokat. Ide kitettem mindenféle képeket, és egyáltalán nem kell, hogy ez bárkinek bármi a célja legyen róla. Oké, ha igen, az is rendben van, meg ha nem, az is rendben van. Mert az a lényeg, hogy a te saját személyes céljaid, azok neked rezegjenek. Te kelljél fel úgy minden nap, hogy annak úgy van értelme, és az adjon egyfajta hajtóerőt a napodhoz. Csillogjon tőle a szemed, dobbanjon másképp a szíved. És rengetegféle célunk lehet. Lehet kicsi célunk, nagy célunk, személyes célunk, a családunkkal, a munkahelyünkkel, a tágabb környezetünkkel. Lehetnek világra szóló céljaid is, amin valószínűleg nem egyedül fogsz dolgozni, hanem többen együtt. Oké, csak valami kezdj el kezdeni magaddal, szerintem, jó? De nem kell semmit elfogadni, amit mondok, ha van kedved, próbáld ki. Nekem ez változtatta meg az életemet, azért beszélek ilyen nagy lelkesedéssel róla. És hogy mi kell ahhoz, hogy megvalósítsd a céljaidat? Hát a tervezés. Mert hogy tervezés nélkül szerintem csak egy álom marad az egész, és akkor hű de jó lenne, ha ez így lenne, vagy úgy lenne, de ez csak akkor fog megtörténni, hogyha teszünk is érte. És ez lehet egy egészen kicsi cél, például, hogy elhatározom, hogy minden reggel be fogok ágyazni, mert este amúgy sokkal jobb érzés úgy lefeküdni, hogy az ágy szépen be van vetve. Hát ehhez azért olyan óriási tervezés ugye nem kell, elhatározom, hogy 3 perccel korábban kelek fel, és megcsinálom. De azért még nekem, aki nem vagyok egy olyan nagyon reggeli ember, azért okozhat néha némi nehézséget, hogy ezt is megtegyem, viszont tudom, hogyha következetesen megteszem, akkor jobban fogom érezni magam tőle. És nem csak azért, mert este jobb lefeküdni, hanem mert már reggel megveregethetem a vállam, hogy igen, megcsináltam azt, amit elterveztem. Oké, és lehetnek egészen nagy céljaid is, egy ház, egy világkörüli út, egy cégépítés, egy hatalmas családot akarsz, mit tudom én, tehát, hogy annyiféle dolog van, ami valószínűleg nekem eszembe se jut, de benned meg ott van. Jó? Na nézzük. Ismeritek őket? Tegye már fel a kezét, aki hallott róluk. Köszi. Na, én azt gondolom, hogy az én generációm számtalanszor látta az ő filmjeiket. Én a mai napig nagyon keveset nézek tévét, de ha belebotlok a filmjeinkbe, akkor mai napig valószínűleg ott ragadok és megnézem. És a célkitűzésekkel kapcsolatban én ott hoznám őket be a képbe, hogy van egy elméletem, ez megint csak
én találtam ki jól, meg az én tapasztalataimon alapszik, tehát ha van benne nektek értékes gondolat, akkor annak nagyon fogok örülni. Az a lényeg, hogy ők belekeverednek az életbe. És erre szeretnélek még bátorítani titeket, hogy keveredjetek bele a saját életetekbe. És nagyon sokszor hallom, hogy jaj, már bárcsak ne történne semmi, mert akkor aztán végre hétvégén nem kéne semmit csinálni. De hogy nagyon őszintén, ha magadban nézel, meddig bírod azt, hogy nem csinálsz semmit. Tök oké, az is, mert nekem is van, én ezt úgy szoktam mondani, például lent a telken, hogy bután nézek. És kiülök a teraszra, és teljesen ki tudom üríteni az agyam. És az is tök oké, de utána egy idő után már muszáj, hogy csináljak valamit, és megyek ki a kertbe, és nem tudom, metszek, vagy akármit csinálok, vagy tervezek, vagy mit tudom én mit. És őnáluk én ezt látom, hogy ezért szeretjük ezeket a filmeket, mert van benne kaland. Ők csinálnak maguknak problémát, jó? Tehát nem várják meg, főleg Terence életában, nem várja meg, hogy az élet dobjon oda neki valamit. Hanem megy, és akkor felpiszkálja a kis társát, aki viszont meg általában azért, ő már szeretne azért lenni egy kis nyugalom, de azért ezt nem. Mert akkor csináljunk valamit, és akkor mennek, kincset keresnek, megmentenek valakit, valami mindig kell, hogy történjen. És még egy nagyon fontos dologra szeretném itt felhívni a figyelmet, ami szerintem szintén kiemelkedő, hogyha eléritek a célotokat, azonnal tegyetek ki egy másik célt. Mert az a nem mindegy, hogy ott megállsz, mert akkor tudja, az élet fog dobni valamit. És az lehet, hogy olyan lesz, ami nem fog annyira tetszeni. De ha te magadnak már is kiteszel egy másik célt, akkor fogsz tovább menni. És ezt csinálja a filmekben Terence Hill is, szerintem, hogy mit tudom én, megvan a kincs, Bud Spencer örül, életük végéig innentől jók vagyunk, és mit csinál Terence Hill? Odaadja a kormánynak a kincset. Hát, nem, és akkor most unatkozni fogunk, vagy költjük a lóvét, azt ennyi? Hát annak azért nincs olyan marha sok értelme. Vagy talán egy másik nőt, akit meg kell menteni, vagy legyen már valami probléma, vagy papinak új szemre kell pénz, képre, mert az drágább. És akkor mennek és megint csinálják tovább a kalandokat. Oké. Szóval ezekről akartam mondani, és ezt a képet azért tettem föl, nem tudom, hogy mindenki tud-e angolul, de a mi, az azt jelenti, hogy én, a vi, meg azt jelenti, hogy mi. És hogy ez szerintem egy kölcsönhatás, tehát nem önzőségből kell, hogy én foglalkozzak magammal, gondoskodjak magammal, jó állapotban legyek, hanem azért, mert egyrészt az hatással vagyunk egymásra. És nem tudom adni csak azt, ami bennem van. És ha én nem mutatok jó példát, akkor nem fogja követni senki, mert azt mondja, hogy hello, tehát, hogy te meg aztán tökre nem ezt csinálod, és akkor de egyébként itt okoskodsz nekem? Nem lesz hiteles. És azért, hogy amit én teszek, azzal hatással vagyok, és szeretném, hogy másoknak is jó legyen, és megmutatni jó. Tehát soha nem önzőségből, hanem azért, hogy többet tudjak segíteni másoknak. És ennyit szerettem volna mondani. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Köszönjük szépen!